Sziasztok, Zsolt vagyok, a mai videóban a DIYDetailnek fogjuk megnézni a Rotary Jeweling Pad elnevezésű forgós polírgépre való korongját. Értelemszerűen majd forgós gépen fogom használni. Egyébként ez a 6 szolos verzió, meglátjuk, hogy hogy fog működni. Kezdjük is! About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche, we're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow, we can't miss out. I'm done living life with the lights out, done with my own doubts. No, fiúk, lányok, ez volt a DIYDetailnek a Rotary Jeweling Pad elnevezésű polírkorongja. Jó kis puha egyébként. Annyit tudok mondani, hogy nem szereti azt a fajta korongtisztítót, amit én használok, mert ezeket a kis csúcsokat úgy szépen lerákcsálta. De egyébként gyönyörűen lehetett vele dolgozni, és ezzel a koronggal iszonyat jó használni a 6 szolos forgós gépet. Szinte észre se veszi az ember, hogy használja, olyan könnyű. Úgyhogy patika nagyon a cucc. Gyönyörű fényt adott, a Gold Standard Polist használtam, vagy polírpasztát használtam vele. Úgyhogy hát nyugodt szívvel tudom ajánlani, patika a cucc. Úgyhogy ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, ami nem tettétek volna, és nyomjatok a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen és ehhez hasonló videókra. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!